szerintem ezt elkezdik nézni, akkor nem fogják tudni abba hagyni. Ez nem egy történelmi tabló, ez nem egy dokumentumfilm, ez egy fikciós sorozat, amit a mai nézőnek is értenie és élveznie kell. A mai nézőnek arra van szüksége, hogy amikor megnézi az első részt, vagy megnézi a második részt, akkor az legyen a fejében, hogy én tovább akarom nézni. Azt gondolom, hogy ebben a sorozatban ez megvan. Ami fontos egy történelmi sorozatnál, az az, hogy érzelmileg is tudjunk hozzá kapcsolódni. Főleg a mai világban, ahol a streamingen a sorozatok aratnak, és az emberek azt akarják, hogy még egy rész, még egy rész, még egy rész, azok, akik szeretik ezt a típusú kapcsolódást egy történethez, én azoknak ezt bátran ajánlom, mert szerintem, ha ezt elkezdik nézni, akkor nem fogják tudni abba hagyni. Boldog vagyok. Tehát most egy boldog alkotóként állhatok itt. Nagyon kedves a Megától, meg a Dunától, hogy születésnapom alkalmából szerveztek nekem vetítést, tortával készültek, összehívták a barátaimat, csupa szeretem ember vesz körül. Hát szóval azért milyen ez, nem? Gyönyörű. Én ragyogó arcokat látok, én nem hiszem, hogy ez csupán az udvariasságnak tudható be, úgy érzem, hogy van mögötte valami. Szerintem ez a legfontosabb munkám a pályámon. Gyerekként elképzeltem magam ebben a világban, ahová most megérkeztem 43 éve később. Rengeteg emlék van, tehát a Rajkai Zolival elmentünk kirándulni, jelmezbe, jöttek az asszisztensek, kerestek minket, hogy hol vagyunk. Vannak olyan jelenetek, ahol a szoknyánk felszívta a sarat, meg a hideg vizet, és mi a saját cipőinkkel 83 zoknivalót állunk. Ebben a sorozatban többször is égnek emberek, vannak jelenetek, ahol bábuk égnek, de van olyan jelenet, ahol a tűz és a mi színészünk kontaktusba kerül, és a mi színészeink ordítanak. Azt néztem, hogy lehet itt tűz, lehet itt akció, minden, de egy színészi alakítás, a zsigeri sikoltás, ez azt fogja eladni. Jó ezt viszont látni a filmben, szóval lesz ereje.